Kányádi Sándor, fenyőmese. Élt a Hargita oldalában egy magányos fenyő. Senki sem lakott a közelében. Az erdő, de még a legkisebb bokor is olyan messze volt tőle, hogy még a kiáltását sem hallották volna meg, nemhogy a sóhajtásait. Ezért aztán nem is kiáltozott, nem is sóhajtozott. Még a nyári viharok, villámok, s a farkasordító telek idején sem. Pedig annyit csanyargatták, hogy az még embernek is sok lett volna. Elfásult egészen a nagy egyedülvalóságban. Egyetlen öröme volt, ha nyaranta egy-egy arra legelésző júnyáj bújta meg az árnyékát a nagy melegben. Vagy éppen maga a juhász heveredett találja, furujázgatott tarisznyát bontani. Olyankor még sóhajtott is egyet-egyet, inkább csak figyelmességből a szép nótáért, s hogy az árnyékot a sóhajával frissebbé tegye. Hanem nyáron olyat ért, amilyet még soha. Vidám kirándulók, egy egész iskola telepedett alája. Azóta nincs nyugta a fenyőnek. Egyre sóhajtozik, s mindegyre letekint a völgy felé, amerre a kirándulók alolla elvonultak. S mint valami kincset nézi az alatta maradt üres konzervdobozokat. Mit nem adnék, ha még egyszer közöttük állhatnék? Sóhajtotta el bánatát egy védtelenül ráröppent Rigónak. A Rigó egyet-kettőt füttyentett, köszönetképpen, aztán tovaszállt arra, amerre a kirándulóknak nyoma veszett. Hogy mit intézhetett a kicsi Rigó, mit nem, nem tudhatjuk. Jöttek az őszi ködök, esők, havas esők, a fenyő, ha lehetett, még inkább magába fásult. A szelek, még a konzervdobozokat, utolsó emlékeit is ellopták. Már a földre se nézett többé. Akárhogy tépdesték a viharok, aludt. Már arról se vett tudomást, hogy hatalmas havával megjött a tél. Tőle jöhetett is, mehetett is, de egyszer csak megrázta magát. Azt hitte álmodik, pedig nem álmodott. Hatalmas zsivajra, énekszóra ébredt. Egy nagy udvaron találta magát, minden ága fel volt cicomázva, és minden megmaradt dobozára, mintha egy-egy csillag költözött volna. Azóta is ott áll. Az iskola udvarán. Bánja is ő, hogy az ünnep a vigalom teltével ágait lecsapdosták, lomb helyett szárnya nőtt. Zászló csattogott, lobogott rajta tovább, vidám énekszó köszönti most már minden reggel.